Hát akkor lássuk a szituációt, a jelenetet. Színészlegendák. Jó, én meg vagyok. Honti Hanna. Én Latinovics Zoltán. Akkor én... Jaj, de nem jó, én nem tudom. Dajka Margit. Jó, legyen Dajka Margit. Csabi? Kabos Zsula. Na jó, lássuk. Az én drága, kedves kis Montégré! Epe és pacal. Apom! Pataleves. Jönnek már az ellenőrök, úgy lám. Mit nekem ellenőrök? Járványügyi ellenőrző. Senki ne mozduljon. Igaz, kedves Tóth? Akarom mondani, hogy Tóthné, maximum Tóthné. Az lehetetlen. Drágám, kint várják a patát. Hajmási Péter, Hajmási Pál! Az az igazság, hogy kint ott már mindenki kész van. Elájunk oda ki mindenki. Az Epe Fresh! A pata! Haneba! Nem úgy, mint maga kedves. Az előbb még senkinek nem volt semmi baja. Hát most van. Bizony, azt kell, hogy mondjam, hogy most tényleg most van. Mindenkinek baj van. Odakint baj van. Mit mondasz, Hugo? Földobott pata? Földedre hullva. Fura buki, ez az ellenőr! Intellektus. Azért gyűn nekem ide! Elég patató. Ez egy rossz választás volt, ez a Hanna! Nem elég maszkulin! De az! Az a baj. Elkanyarodtunk a főcsapás irány! Miért jött? Ilyenkor nem jobb, ha énekelünk! Tudom, én Tóth fia vagyok, én. Nem a mi hibánk! Magagóg, meg magóg! Fia! Maga ugorjon a nagy bőgőbe! Na most Zoltánkám, most mondjon valamit, de gyorsan, most már... Maga menj a hagymáért! Jó, a hagymával, ne viszem már, hallgatom. Azért mondom, ha itten ellenőriz nekem, mi a szöveg az itt találja meg! Most már tényleg maguk ettek. Micsoda, nem hallom! Maguk ettek! Maguk ettek? Igen. A hagymával, és aztán... Látják! Az a igazság, hogy... Hát, mit mondok? Ugyehogy? Hát, ugyehogy? Itt ülök csillámló sziklafalon. Szépen szabad a kollégám. Csak nem értem miért. Tévedtünk. No, mondtam. Orsi, ezt tudom! Speciál! Most aztán szétettem! Mondj valami bölcset. Kérem.
Na most viszont mondhatod! Mi is ugyanezeket esszük. Mi is ugyanezeket esszük. A hullát kihúzzuk. Igen, az húzva van. Ahogy gondolják, de itt nagyobb a baj, mint ahogy gondolják. Hoppá, Margitka is úgy látom, hosszú lett. A legjobbjaikat vesszük. A hosszú harcolat. Hát így, Hanácska, nagyon... Megadja a módját. Rendkívül artisztikusan, meg én ilyet úgy Gond láttam. is maguk fia voltam. Az Úristen, na most mit csináljunk? Meghaltam. Látjuk, gyönyörűen haltam. Hűs. Hanna, jó a spiccem. Kicsit spicces. Ó, ti hűs patakok. Folyjatok csak, folyjatok. Ha még egyszer beagonizálsz, a tűsarkú cipőmmel nyomom ki a szemed. Épp a művésznő készül egy nagy halálra. Mutassa, drága művésznő, hogy hal meg egy igazán nagy primadonna? Mutassa meg, kérem. A pata! Mi van a patával? Jó, berragadtam el. A bodybuildingban jobb lettem volna. A bodybuilding. A pata! Hajj már meg. Haj! Ez jó mondod, most ezt jól mondod, haj! A pata! Menj már a patába! Most már tényleg, ez most... Patázd már el! Patázd már el, de most már ideje lenne már elpotálni. Szakad a hártya. Melyik hártyája, kedves művésznő? Ha netán még valami mondani valója bárkinek volna. Ebben majdnem biztos voltam. A két primadonnának annyi, köszönjük szépen. No, én hála Istennek nem ettem a patából sem. Nem ettem semmiből sem. Itt patakokban ömlik a víz! Én csak ettem hagymát hagymával.